Jó napot, ez itt az Andonik 4-es, Anettel, Pistivel, és ma is van egy vendégünk, sziasztok! Szevasztok! Vendégünk pedig Mező Misi, a Magna Cum Laude énekes. Az effektet bedobtam hátra. Jött taps effekt? Aha, igen. Mivel csináltad? Ja, hogy az? Pont nem láttam. Azt hiszem, hogy valahogy úgy tapsoltál, tudod, hogy... Igen, csak nem lehetett látni. Mozogni hát, sem mozogtál, a kezed hogy... sem láttad. Nagyon jó. Nagyon profi vagy. Pisti, az effekt felelősünk. A gyűjtögetésről szeretnék veletek beszélni, mert szerintem minden ember valamit gyűjt. Koromban például vörös dobozokat gyűjtöttem, nem tudom mi okból. Tehát a gyűjtögetés okát még nem sikerült megfejtenem, de elég szép gyűjteményem volt. És azért jutott eszembe, mert mi néhány nappal ezelőtt a Misivel beszélgettünk, és akkor elárulta, hogy eléggé jelentős bicska gyűjteménye van, és ráadásul még készít is bicskákat. Majd, fogok, most hogy majd. De hát, hogy készülsz arra, hogy készíteni fogsz. Honnan jön egyáltalán a gyűjtögetési szenvedélyed, és miért pont bicska? Nézd, én dobozon nőttem föl, ahol úgy hívták a környező településről érkező emberek, a doboziakat, hogy bicskások. És hívták, míg mi mondjuk Békést úgy hívtuk, hogy Madzagfalva, úgyhogy valószínű, hogy innen jött ez. Már gyerekkoromban érdekelt a bicska, csak valahogy így felnőtt koromban tehettem meg azt, hogy így jobban belásom magam, és elkezdem gyűjteni ezeket a gyönyörűséges darabokat. És körülbelül egy évvel ezelőtt volt az, hogy találkoztam egy olyan bicska készítővel, aki így nagyon megfogott, megragadott, mint készítő is, mint ember is. Talán az egyik legtöbb dolgot tud a bicskáról, a hagyományról, a motívumokról, és én tőle szeretnék majd tanulni bicska készítést. Említetted, hogy csináltam már bicskát igazából. A bicska készítés a késkészítés legnehezebb verziója. Azt mondják, hogy késkészítéssel, törrel kell kezdeni a késkészítést, a bicska készítést, és hogyha már az megy, akkor átlovagolhatsz a bicskára, mivel hogy a bicskában mozgó részek vannak, ezeket tökéletesen össze kell csiszolni, azért az nem egy egyszerű történet. De dobozban nem gondolkodtál, vagy azt már ugye a tóték elvitték a sztorit, és akkor abban már nem gondolkodtál, hogy esetleg azt dicsérj. De figyelj, egyébként az, hogy az a svájci bicska, tudod, ugye mindenképpen ez maradt meg, hogy hú, a svájc tényleg annyira über frank. A bicskáról, igen. Aha. Vannak gyűjtők, akik csak tradicionális bicskákat gyűjtenek, vagy csak vadásztőröket gyűjtenek, vagy például vannak, akik csak a Victorinox, ez a svájci bicska, csak olyanokat gyűjtenek. Persze, frankó, használható, multifunkcionális, de hát régen tudod, hogyha a tradicionális bicskákat nézzük, akkor a paraszt embereknek nem volt szüksége mondjuk, nem tudom. Sauvignon Blanc, nem tudom mit kinyitni, a Hortobágyon, gyere szívem! Nekünk volt a körmölő bicska, a rendes bicska, csak a másik végén volt egy körmölő. Nekem olyan fura egyébként ilyen bicskákat látni, mert az egyik pengével vágod a szalonnát, a másik kicsi pengével pedig körmölöd. Tényleg. És azt egy helyre csukod. Hát higiénia szempontjából nem biztos. Egy helyre megy. Igen, és köztudott, hogy a bicskákat nem mossuk. Tényleg? Csak eltörpülök. Nem szabad mosni. Berozdásod. A birkába beletörlöd. Igen, berozdásodik. Meg hát azért, hogyha megnézed, hogy mutatok egy bicskát. Akkor ez nagyon könnyen a víznek köszönhetően tönkre megy. Ez például egy fejes görbe. De ez a klasszikus bicska. Aha. A fejes görbe. Ez fából, ez egy úgynevezett alap bicska, mivel hogy diófából van, részbaknikkal van, ezt például Kocsis Ferenc csinálta, Debrecen. Milyen gyönyörű. Él, alkot. Igazából Debrecenben több késkészítő is van, vagy bicskás
van, aki csak tradicionális bicskákat csinál, van, aki ráfeküdt a sévkésekre, ő a Jeneses Jani, Józsi, bocsánat, Józsi, annyi ilyen név van, hogy hát aztán mutatok más fajtát is nektek, például ez valószínű, hogy tetszeni fog nektek, nem tudom, mennyire látható. Nagyon menő. Ez egy négy pontosabban 8 napkorongos pásztorbicska, ez damasz pengével van, egy kovácsolt penge. Az azt jelenti, hogy nem ilyen görbített, hanem ilyen... Az azt jelenti, hogy több acélt sajtolnak összekovácsolják. Ez például Fekete Gábor készítette, ő egy aránylag friss bicskás, pár éve készít, de hihetetlen komoly minőségben. Azt mondja, a bicskának az értéke az... Tehát mondjuk 5000 forinttól a csillagoség? Vagy hogy? Igen. Attól is függ egyébként, hogy ki készíti azt a bicskát, milyen neve van a késes körökbe. Attól is függ, hogy milyen motívum van rajta, mennyire díszes, milyen anyagból van. Például nekem az egyik legdrágább bicskám az ez. Ez egy kakasos bicska, és ráadásul ezen 4 kakas van, mert az sem mindegy, hogy hány kakas van. De jó. Ez is damaszt. Hát régen a bicska... Ez honnan való, bocsánat? Ez Kocsis Ferenc. Én nagy Kocsis Ferenc fan vagyok. Ő a debreceni vonal. A debreceni. Na, én Debrecen, hol máshol, érted? Én is debreceni vagyok. Legjobbak ott, legjobb, legélesebb kések onnan jönnek, érted? De van Rád udvaron egy Szatmár Imre nevezetű srác, barátom, ő is hihetetlen minőségi bicskákat csinál, vagy mondjuk a Balaton mellett van a Fehér Attila, mutatok tőle is bicskát, Fehér Attila, ez például ez egy szalonnázó. De jó, hogy tök menő, sose jutna eszembe tök. Más formája van, akkor van Rákóczi falván Szolnok mellett egy Berényi Sanyi készítő, bicska készít, nézzétek meg ezt az anyagot. Aszta. Ezt ő kovácsolja, és ez egy integrált bicska, ami azt jelenti, hogy ezeket hívják bakniknak, ezeket vagy rászegecselik, és nem forrasztják, de a régiek forrasztották. És ez például nem forrasztva van, hanem az úgynevezett platinával egybe van, ez ki van marva, integráltak hívják, és ez is damaszt, és ami benne van ez a zöld, ez stabilizált szarvas lábszár csont. De jó. Ha nektek stradistáknak még jó is lenne egy ilyen. Én nem. Nem, itt a másik két versenyző. Kérdezhetek egyet? Persze. Hogy ezeket mondod, hogy a bicska készítők, mert a tesóm is ilyen nagy bicska rajongó. Aha. És tényleg neki is van néhány, hogy meg szeretném lepni egy bicskával. Ezt tudsz nekem majd valami kontaktot? Annyi, hogy ne a hátába, hanem, hogy, tehát, hogy előről add át. Kontaktot adni, hogy ki az, akit te javasolsz. És... Igen, engedjétek meg, hogy egy sztorit megosszak veletek, ha már így ajándékozással kapcsolatos az egész. Kokó most volt, a boxoló Kokó most volt 50 éves, és meghívtak, a párja meghívott egy ilyen meglepetés szüli bulira, és agyaltam azon, hogy milyen ajándékot kellene vinni a Kokónak, és mivel nagy bicska gyűjtő vagyok, ezért mertem nagyot álmodni, és megkerestem, Celdömölkön van egy Bonzánszky László kés bicska készítő, harmadik generációs bicska készítő, Laci, és őt megkerestem, és egy maskarát csinált a Kokónak, egy csodaszép maskarát, amiben bele volt írva, hogy Kokó, a másik oldalra pedig, hogy 50. És ez egy... Úristen, de gyönyörű ajándék. Adtam neki ajándékba egy ilyen díszdobozba, de hát valami csoda, valami... Hát amit a kezembe, úgyhogy tudom ajánlani neked. Jó, szeretném majd mindenkit. Megadom az elérhetőségét. Jó, köszönöm szépen. Hát, hogyha mentek Debrecenbe, akkor ott pont esetleg. Ő Celdömölkön dolgozik. De itt, ami a kezemben van, ez abból a szempontból egy nagyon érdekes és nagyon nehéz bicska, mármint az elkészítése nagyon nehéz, mert itt, amit látok, ez a fekete panel, ez szaru. Ez szaru, és azok a kis réz szegecsek benne,
és nem tudom, hogy mennyire lehet látni, hogy ez még így be van vésve a szarú is, látod, ha mozgatom? Igen. Látod? Ja, igen, most már nagyon jól látszik. És ennek az a nehézsége, hogy ezt a szarút, hogyha kalapálod, mert ezeket a szegecseket el kell kalapálni. Na most a szarú az könnyen reped. Igen. Na most itt nézzétek, mennyi szegecset kellett úgy elkalapálni, hogy közben még be van vésve a szarú. És hogy ez ne törjön el, ne repedjen el. Ez egy hihetetlen komoly munka. Ez képzeljétek, hogy Molnár Sándor, aki egyébként Sárváron a múzeumban dolgozik, ő nem is bicska készítő, restaurálja a fegyvereket, és ő elkezdett csinálni ilyen bicskákat, és amikor láttam ilyen félkész állapotban, azonnal rácsaptam. Mert vannak bicska készítők, akik nem csinálnak megrendelésre bicskát, csak alkotnak egy bicskát, és különböző csoportok vannak a Facebookon, fölrakja, hogy ez most csináltam, eladó. És vannak olyan készítők, akiktől lehet rendelni bicskát. Figyelj, és hol kezdődik árba tényleg egy komoly bicska, amire azt mondtad, tehát most ugye Anett mondja, hogy azt mondja, hogy akkor ajándékba szeretne, vagy én, vagy a Csabi, vagy mit, tehát hogy szeretné, akkor az hol kezdődik? Tehát, hogy... Hát figyelj, mondom, nagyon sok összetevő van. 50 ezer forintért azért már elég. Na ezért kezdem, csak hogy így a nagyságrendben, tehát körülbelül 50 ezer forintért már lehet kapni. Hát itt nagyon sok összetevője van. Csak hogy megint egy szakmai dolgot mondjak, ezeket hívják bakninak, amit itt láttok elől, részszínű. Uh-huh. Bakni vagy pakli. Ezeket csinálják részből, sárga részből, vörös részből, alpakkából, de képzeljétek, hogy van egy olyan anyag, az a neve, hogy mokume. Az a mokube, az gyakorlatilag nemes acélból, arany, ezüst, abból van összekovácsolva. Ez valami brutál gyönyörű. Hát igen, és akkor ez már megneveli az árat. Te egyébként miért gyűjtöd? Az értéke miatt, a szépsége miatt, mi a célod, mi a tervezet? Igazából nem. Én kétfajta ember van a bicskás társadalomban, aki azért gyűjti, mert ezt szereti, és nézeget, és nem feltétlen posztolja Facebook csoportokba. Én egyetlen egy bicskámat sem posztoltam soha sehova, mert engem az amennyire tudom, most mutatod meg először. Így igaz, és van az, aki éjjel-nappal 2 percenként fotózza a bicskáit és posztolja, és van a harmadik, akik meg kupecok, mi úgy hívjuk, hogy kupecok, kereskednek vele. Hogy megveszi első kézből a mestertől, és dupláron eladja másnap. Ha meg van a harmadik, aki használja, de ő nem pénzt kap érte, hanem 8 évet mondjuk. Te gyűjtöttél valaha valamit? Hogy? Van ettől, kérdezem, hogy gyűjtöttem. Hogy én valami gyűjtöttem? Hát én gyerekkoromban nem is tudom hány éves lettem, bélyeget gyűjtöttem, de az nem nagyon élveztem abszolút. Aztán utána voltam barátnőmmel. Bélyek partik meg, mit tudom, igen. És aztán volt egy ilyen happünk, vagy nem is tudom, kézzétek el, hogy ilyen Ráckevén nőttem fel, és minden reggel kiültünk a házunk elé, és az autók rendszámait írtuk fel, és gyűjtöttük 3-4 gyerek, hogy ki győz, és akkor mit én délutánig ott tücsörögtünk, és hogy ki gyűjtött össze a több rendszámot. Tehát ilyen nagyon vicces volt, de ezt kézzétek el, hogy ez nyári szünetben végig. Tehát nem is értem, hogy mi volt ebben az olyan jó móka, és versenyeztünk, hogy most ki, és akkor volt, találtunk olyat, hogy mind a ketten fölírtuk, vagy mind a hárman, és akkor ilyen hülyeséget. De egyébként más nem. Most így felnőtt koromban pedig a cipőket és a táskákat. Vagyunk így ezzel egy páron. És gondolom, nem kupecként, tehát nem árulni. Nem kupecként. Tudom, keletinél finoman még ajándék messzilátóval valami. Jobb lett volna, ha megmaradt volna mondjuk a bélyeggyűjtés, vagy a rendszámok kirogatása, de sajnos ez egy ilyen, már betegség lassan ez a táska és a cipő vásárlás, de szerintem ez a nők nagy része elmondja magáról. Egy hobbid, Anett, van olyan hobbid, amit mondjuk szívesen csinálna. Én például azért kezdek el majd ilyen bicskákat készíteni, meg késeket, mert nekem ez egy ilyen kikapcsolódás, egy ilyen hobbi, mert mindenki azt mondja, hogy tök jó zenélsz akármi. A zenélés azon kívül, hogy az élete, meg a megélhetése az ember, bár most nem, de kell mégiscsak egyfajta hobbi. Neked van ilyen, vagy nektek van ilyen, vagy egyáltalán? Az a baj, hogy
baromi elfoglalt vagyok, és sajnos nincs. Tehát a hobbi igazából, amikor ilyen kikapcsolom, vagy pihenek bármit. Tehát, hogy ja. A pihenik. Pihenik. Hát annyi csak, hogy a Misi most ugye rááll egy másik hobbira, hogy ha már ennyi késem, akkor kézdobáló szeretnél, és asszisztenst keres, nem tudom, hogy ez esetleg neked beleszél. Ja, simán, persze. Ja, hát simán már. Táskákat magad elé kapod. Ez jó, és kutékot fizetek. És minden fellépésre másik jövő. Fú, én továbbfejlesztettem a netnek ezt a rendszám felírós, de nem jutottam el. De nagyon messzire. Jó munka volt. Nagyon hát figyelj, kézzetek el, meg azt csináltuk, hogy hát mindenki játszótéren nőttünk fel, ugye a Dacia-k és Warburgok, meg minden, és mindig csak ilyen kocsikat láttunk. És hát amikor jött egy nyugati, hogy jön egy Opel Kadett, érte, meg ilyenek, hát tehát ugye lehidaltunk, és ugye Debrecenben jöttek gyógyfürdő valami, és kitaláltuk, hát ilyen, emlékeztek, hát ugye most is fenn vannak a kocsikon, fenn van a márkának a márka jelzése. És kitaláltuk, hát ezt figyelj, ezt utólag, ezt nem is tudom, hogy vittünk le csavarhúzót magunk, hogy majd lepattintjuk. Szerinted, várjál. És te azért mondtam az Opel Kadettet. És oldalra nyúlnál, és így húznád be, tudod, ez egy Opel. Szóval figyelj, szerinted, hát voltam, mit tudom én, 8-9 éves, lementünk, levittem a csavarhúzót, és odálltam a csavarhúzó, és jött a gazdája a kocsinak. Jaj. Olyan fülest kaptam, hogy elejtettem a csavarhúzót, hát ugye egyik se jutottam el, és hát én elmondtam otthon, mert ugye sírva hazaszaladtam, hogy velem mi történt. Semmi. A másik oldalról is kaptam még egyet, hogy ezt hogy gondoltam. Úgyhogy ott álltam, dír. Tehát, hogy ez nem jó. Tehát, hogy találja ki valami mást, úgyhogy ez volt a... Hát ilyen, hát ugye jól, hát akkoriban ez ugye óriási nagy szám volt, hogy nem Warburg menne, de elengedtem, tehát úgyhogy ezt... Úgyhogy tőlem most már nem kell tartani ilyen szempontból, igen. Úgy, hát neked, ennyit a Csabi... gyűjtő szenvedélyről. Hát én mondom, a sörös dobozokat gyűjtöttem, anyámnak van egy gyűjtőszokása. Régebben is ezt csinált, szerintem anyám még mindig gyűjti a szalvétákat. Képzeljétek el, hogy bárhova megy, és lát valami különleges szalvétát. Ú, az ide jó, olyan szépek vannak. Akkor, és anyám most mennyi, 45-ös, akkor 75 éves. Gondoljátok, hogy mennyi szalvétája van, gyerekkora óta gyűjti. De jó. Érdekes egy kis felelősséget, hogy és aztán mi lesz ezzel a sok szalvétával? Igen. Hát, hogy, és aztán mit lehet vele csinálni? Mert én minden egyes költözésnél mindent ott hagytam meg, elhagytam. Csabi, akkor nem tudod látás időszakban, hogy... Vagy szervezel egy nagy vacsorát hozzátok. De egyébként a magyar amúgy is egy ilyen gyűjtő, mert ezt nekem mesélte az egyik szállodaigazgató, hogy az összes hamutál, kátkilépő, törölköző, festmény a falról, azok úgy eltűnnek a szállodákból. Törölközőket, meg köntösöket ismerek. Ez kell. Képzeljétek, jó, gitárosunk, a Misa, tudjátok mit gyűjt? Hihetetlen. Banán címkéket, ami ráfogott banánra, bármerre jár a világon. Hát a konyhaszekrényre emlékeztek, még rá volt ragasztva régen. A Csikitát, az az egy, mi volt még a másik, ami nagyon... Én is a Csikitára emlékszem. Igen, kék Csikita, igen, az volt a pultaló. Nektek is meg, mi a egy kiló pultaló, minden. Ezt megnézte, az nyugodtan írja le ide a videó alá kommentben, hogy milyen gyűjtések vannak. Akár fotókat is be lehet kommentelni, ez ilyen tök vicces lenne. Igen. Misi, Anett, Pisti, köszönjük szépen. Kösz, gyerekek. Jó volt. Köszönjük. Meg vegyetek sok bicskát. Ilyet. Ilyet. Vigyázz, nehogy olyan legyen, tudod, hogy most 299 ezer forint helyett csak 2900, mert is három darab, tudod. Neked ügyveznek, özvegynek hívom. Jézusom. De gyönyörűek. Csoda. Hát igen, ez igen. Bicska nyitogató beszélgetés volt. Szevasztok. Sziasztok. Sziasztok.